Csingok mindig. Hát ez hú. Itt vagyok, menjünk. Gyere! Este volt. Fázok! Reggel volt. Én szedjem, én? Mit képzelsz magadról? Te vagy a gyorsabb, nem? Azt beszéltük meg tegnap. Hát akkor álld az alkusz, mert én állom. Látod? Ne hülye vagyok? Látod? Én vagyok a nagy zöld. Isten, hogy lesz én barom? Gyere, megölni, beraklak a bokorba. Látod, mit teszek? Látod, neked nem adok. Látod, neked nem adok, mert neked nem jut. Látod? Mi? Ó. Én nyúl vagyok. Lépjünk rájuk. Miért nem lép? Mi? Tessék, itt van, te szamás senki. Nem adok. Debreceni vagy. Mit mondtál? Hát én fradista vagyok, azért vagyok zöld. Menjünk a kocsmába. Megyek. Mit képzelsz magadról? Meg itt vagy. Miért követsz engem? Jó, Anna, bocsi, nem tettek magamról. Nem tetszett semmiről, csak egy rohadt szamár vagy. Takarodjál már innen, nem látod, hogy ez az én otthonom? Viszont, nem vagyok ilyen. Maradjál már csönd, de az vagy. Nyúl vagy, kakas, honvédos, újpestes. Takarodjál innen, te. Látod, szürkébe vagy, te, reálos vagy, menjél innen. Nem is, én barkás vagyok. Hát ne beszéljél, én fradis vagyok. Mit képzelsz? 9 óráig között menjen. Jó. Mit csinálsz? Gyere már innen. Ne kövessél most, a budira is követni akarsz te? Én csak akarod szarni. Mit akarsz te, mert megint akarsz jönni? Ott a szívem. Mit csokolózol? Bieber vagyok. Hallod? Nem jössz velem a budira. Akkor is fogják. Hát neked. Hát tudod, elöntött a sör mindent. Ezt a kettő szemét.